Te elveszed a világ bűneit.
Eljön ugyanis az ember fia angyalaival, atya dicsőségében, és akkor megfizet mindenkinek tettei szerint. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Krisztusban, kedves testvérek, minden esztendőben megünnepeljük Isten jóságát Szent Ilonában, és mindig különböző tulajdonságokat tudunk kiemelni az ő életéből, hiszen a szentek tiszteletének kettős célja van. Az egyik, hogy kérjük az ő közbenjárásukat, hiszen ha mi földi emberek, gyarló, bűnös emberek, imádkozhatunk egymásért, és kell is imádkoznunk egymásért, mennyivel inkább kérhetjük azoknak a közbenjárását, akik már Jóisten közvetlen közelében vannak. Másfelől viszont azért tiszteljük a szenteket, ezért van az, hogy bár megszámlálhatatlanul sokan vannak, ezerszer, ezren és tízezerszer, tízezren, akik szolgálnak az Úrnak odafönn, és Isten dicsőségében vannak az angyalokon kívül, megdicsőült lelkek, mégis szentek vagy boldogokként azokat tudjuk tisztelni, akiknek valamilyen szinten ismer és példaként állítható az élete. Sőt, mi több, ahhoz, hogy valakit egyáltalán boldogra elvassanak, az szükséges, hogy jól megvizsgálják az életét, valóban mindenben példaként állítható elénk. Mit emelhetünk ki ebben az esztendőben Szent Ilona életéből? Azt gondolom, hogy a buzgóságot. Hiszen nem véletlenül hangzott el az introitus, mi pedig dicsekedjünk Urunk Jézus Krisztus keresztjében, hiszen az ő nevéhez fűződik az a buzgóság, amellyel kereste, és a történet szerint meg is találta az üdvözítő Jézus keresztjét, és templomot emeltetett tiszteletére. Mondhatnunk, hogy miért kellett neki megkeresni a keresztet. Hát nem elegendő csak úgy emlékezni arra. Bárhol felállíthatjuk a Szent Keresztnek a jelét, miért kellett megkeresni? A szeretet vezette erre. Az evangéliumban is, de már az Ószövetségben is számtalan példáját látjuk annak, hogy az Isten szívesen fogadja a buzgóságot, ha úgy tetszik a pazarlás. Az áldozat bemutatásnál mi történik? Vagy mi történt az Ószövetségben? A terménynek a legjavából, a legszebb állatok közül áldoztak fel valamit, amiről tudták jól, hogy azt nem fogja elfogyasztani a Jóisten. Még ha a pogány népek az ő istenségei kapcsán gondoltak is ilyesmit, hogy aztán jön például a Dágon istenség és el fogja fogyasztani, és az eredet, amit betettek a templomába, tudták ezt jól a választott nép fiai és leányai, hogy Jávénak nincsen szüksége erre. Mégis a szeretetnek a jele volt az a pazarlás, amit Isten dicsőségére tettek. És akkor ott volt Salamonnak a temploma, és ott volt a második templom, amit aztán újjáépítettek babiloni fogság után. És ott volt az a hatalmas nagy buzgóság, amivel próbáltak olyan dolgokat megtenni, ami nem a szükséges, feltétlenül szükséges minimum volt, hanem azon felül tört. És az új szövetségben is, pedig ha valaki akar az Úr Jézus Krisztus igazán gondját viselte a szegényeknek, elfogadta, hogy Betániában drága illatos olajjal öntözzék a lábát, és amikor Iskori úti Júdás ezt felrúlja, akkor bizony Jézus védelmébe veszi, aki az ő lábát öntözte az illatos olajjal, szegények mindig lesznek veletek, én azonban nem lesznek mindig veletek. És ezt a buzgóságot folytatták mindazok, akik Isten dicsőségére szép templomokat emeltek és építettek, szép oltárokat építettek, a templomokat, a szent helyeket díszítették, éppen azért, mert ezzel a szeretetüket akarták kifejezni. És ezt nem a szegényektől akarták elvonni, hanem saját magukból adták, saját maguk hoztak ezért áldozatot. És ez a többlet, mint a sportolóknak az edzés, amikor például a futók különböző súlyokat tesznek magukra, hogy aztán még jobban megerősödjenek, hát így történik ez a buzgóság jelével is. Ez a szent hely is a buzgóságnak.
gondolkodhattak volna úgy elején 159 esztendővel ezelőtt, hogy mi szükség van itt egy külön kápolnára, hiszen bőven elférünk lent a templomban. Mi szükség van külön egy kálváriát építeni, hát a templomban nem tudnánk ugyanolyan jól elimádkozni és átemelkedni Urunk Jézus Krisztusnak a szenvedését. Egyáltalán mi szükség van szinte minden településen templomot építeni. Azért eleink nem így gondolkodtak, hanem egyfelől az Isten iránti nagy szeretet késztette őket arra, hogy Isten jelenlétének számtalan épített jelet vegye őket körbe, másfelől pedig ezen szent helyeknek az ápolása és a gondozása karban tartotta a lelküket. Ahogyan Szent Ilonának is szüksége volt arra, hogy fizikailag is valahogy meglássa és megérintse a Szent Keresztet, és ez még nagyobb buzgóságra indította őt. Természetesen nem arról van szó, hogy ezek a buzgó cselekedetek helyettesítenék a kötelesség teljesítést, vagy helyettesítenék a felebaráti szeretetnek a gyakorlását, hanem sokkal inkább kiegészítik és megerősítik azt. Mint egy katalizátorként hatnak ezek az életekben. És korunknak éppen ez a baja, hogy nagyon is a praktikus, nagyon is a gyakorlati dolgokra koncentrálunk, és csak azt próbáljuk megtenni, ami minimálisan szükséges. És így gondolok arra, nem arra gondolok, hogy valamilyen használati tárgy tényleg célszerű, hanem hogy szinte mindenből kisporolják az anyagot, kisporolják a fáradtságot, mindent a lehető legminimálisabbra csökkentenek le, ugyanakkor az élet más területein nagyon is bőséges erőforrások állnak rendelkezésére az egyeseknek a szórakozás területén, vagy éppen a luxus területén. Nem a gazdagon épített, díszített templom, nem a szépen fenntartott kálvária, nem az Isten dicsőségére odatett virágcsokor az, amitől szegényebbek lesznek a szegények, hanem az, amikor saját magunk luxusára, különlegességére költünk sokat, a saját magunk kényelmére gondolunk. Az Úr Jézus Krisztus tehát nem veszi zokon a lábára öntött nárdus olajat, hanem megköszöni azt is a szeretet jeleként értékeli. Hasonlóképpen, amikor Isten dicsőségére teszünk valamit, akkor gondoljunk erre. De nem csak fizikailag tudjuk ám kifejezni Isten dicsőségét templomokkal, szent helyeknek az építésével, fenntartásával. Ugyanennek a töbletnek, ugyanennek a buzgóságnak kell megmutatkozni ma életünkben. Az Anya Szentegyház öt parancsolata éppen a minimumot írja elő. És bizony ez a minimum azért minimum, hogy mindenki meg tudja tartani, de kinek kéne ott van, amit neki saját magának külön rá kell tennie. Olyasmi ez, hogy minden épületnek kell, hogy legyen egy alapja. De az alap önmagában még nem épület. Hogy aztán arra, hogyan és milyen falakat húznak fel, milyen magasra építik azt az építményt, az már az építtetőnek a dolga. A 10 parancsolat, az Anya Szentegyház 5 parancsolata a minimumot írja le. Ilyen például az évente gyónják húsvét táján áldozzál, ilyen a vasárnapnak és a pénteki bűnbánati napoknak a megszentelése. Ebből nem következik az, hogy ne lehetne a vasárnapon kívül szentmisén részt venni, ahogy mi is most vasárnapon túl, a vasárnap megszentelésén túl jövünk szentmisére, hogy ünnepeljük Isten jóságát az eukarisztikus áldozatban. Vagy hogy pénteken bőjtölünk, ez nem zárja ki, hogy akár közösségi céljainkért, akár hazánkért, akár Európánkért, akár bármely más szándékra vagy szeretteinkért külön megtagadást, külön bőjtöt ne vállalhatnánk. És az évente gyónyán húsvét táján áldozzál sem jelenti azt, hogy ezt gyakrabban ne tehetnénk, vagy ne kellene megtennünk Isten nagyobb dicsőségére. De ugyanezt gondolhatjuk az egyéni imádságainkról. Amikor a harang megkondul, az a minimumot jelzi ember, amikor kezded a napot, amikor befejezed a napot, illetőleg amikor déltájban megállsz egy pillanatra, fordulj a te Istenedhez, adj hálát neki. Azonban nem jelenti azt, hogy ezen kívül mi nem imádkozhatnánk többet, ne szólíthatnánk meg a Jóistent többször a nap folyamán, hálaadással, dicsérettel, vagy éppen kéréssel, vagy bocsánatkéréssel.
erre a többletre kell ügyelnünk, és ezért kell nagy hálát adnunk ezekért a szent helyekért, így ezért a kápolnáért is, mert arra figyelmeztek minket, hogy nem azért építették ezt elején ide, mert hogy nem fértek el a lenti templomban, hanem mert igényük volt erre a többletre. És hogy hallom, ugye a faluban más helyen is volt egy sokkal kisebb kápolna. Innen nem is olyan messze, én Bikolpusztán is van egy kápolna, ami igaz, hogy most éppen felújuló félben van. Ez is azt mutatja, hogy talán nem a templom sok, hanem a hívő közösségünk, és sokszor a buzgóságunk fogyatkozott meg. A templomban lévő padoknak a száma is nem azért van, hogy szabadon tudjunk válogatni, hanem milyen jó lenne, hogyha azt megtelne. Lehet mondani, hogy ez álom. Lehet mondani, hogy nem kell emiatt sokat bánkódni. Nem is bánkódni kell, hanem imádkozni kell. És az biztos, hogyha nekünk van egyfajta rendületünk, egyfajta buzgóságunk, akkor az, ha nem is mindenkit, de sokakat magukkal fog ragadni. Szent Ilona ünnepén erre a buzgóságra gondolunk, és ezt a példát köszönjük meg az ő személyében. Azonban a kereszt hordozásnál, amit amúgy is ránk mér a gondviselés, nem mindig ez jut eszünkbe. De mégis, ha már kereszt hordozásról beszélünk, gondoljunk arra, hogy az Úr Jézus mit tett. Ott sem a minimumot teljesíti. Oda jön egy asszony, és megtörli kendőjével az arcát. Az Úr Jézusnak van ereje arra, hogy külön gondoljon és megjutalmazza ezt az asszonyt, Veronikát, akiről külön nem ír a Szentírás, és az arcképét ott hagyja. És van külön arra ereje, hogy az őt sírató, a fölötte szánakozó asszonyokhoz kicsit feddőleg, ugyanakkor vigasztalólag szóljon. Van ereje arra, hogy imádkozzon az őt üldözőkért, Atyám, bocsáss meg, nekik nem tudják, mit cselekednek. És van ereje arra, hogy lelki gondozást végezzen a kereszten. Ne felejtjük az első kanonizáció, az az Úr Jézus nevéhez fűződik, és az első kanonizált szent, az a joglator, maga az Úr Jézus mondja, még ma velem leszel a paradicsomban. Nem tudjuk, hogy az a jobb felől megfeszített gonosztevő miféle bűnökért kellett, hogy ott bűnhődjön, elismeri, hogy méltán bűnhődik társával együtt. Azonban tudott Krisztushoz fordulni, Krisztus nem azt mondta, hogy hagyjál engem békén, majd gondot viselek rá később, hanem ott a megbocsátásnak a szavai nagy kényszenvedések közepette kimondja. Hogyha szenvedés közbeni buzgóságról és a mindennapi feladataink leterheltsége melletti többletről van szó, bizony szeretettel kell emlékeznünk elhunyt nyugalmazott főpásztorunkról, László bíboros atyáról is. Őt itt a környéken jól ismerhetjük, hiszen miután nyugdíjba ment, nem ment el távoli földre, nem zárkózott be valamiféle elefántcsont toronyba, hanem itt élt a környékenben, a idős papi otthonban, és mi környékbeli papok nagyon jól tudjuk, hogyha kértük őt valamiféle szolgálatra, templombúcsúra, vagy bármilyen más ünnepi alkalomra, készséggel jött. Nem mondta azt, hogy én most minek menjek ki egy kis faluba, minek menjek ki itt a környező közösségekbe, meg van nekem magam társasága, elutazok ide-oda Rómába, hanem szépen ezt a töbletet később már, amikor az ereje megfogyatkozott, akkor is készséggel vállalta, és megvolt benne a buzgóság. Még akkor is, hogyha így utólag sokan okosan próbálják keresni az ő döntéseinek a helyességét vagy helytelenségét, tudjuk, hogy nehéz időszakban kellett neki helytállnia. De a becsülettel végig dolgozott lelkipásztori és főpásztori évek után megint csak nem azt mondta, hogy van nekem elég keresztem, én most már leállok mindenféle szolgálattal, hanem ezt a szolgálatot végezte, és mi, akik őt nem csak hírből, messziről ismerjük, vagy éppen a róla jött újságcikkek kapcsán, hanem akár személyes élményeink is lehetnek vele kapcsolatban, az ő személyében is megköszönjük és hálát adunk a mennyei atyának azért, hogy gondoskodott főpásztorról, és a Magyar Egyház élén a nehézségek ellenére volt olyan személy, aki közvetlenségével tudta ezt a buzgóságot mutatni. Krisztusban, kedves testvérek, kérjük Szent Ilona közbenjárását, kérjük magyar szentjeinknek közbenjárását, és kérjük azoknak a névtelen üdvözülteknek,
a Krisztusban való közbenjárását, akik buzgóságukról tettek tanúságot, hogy ebből a buzgóságból egy-egy orsányi nekünk is jusson. És ellentétben a korunknak az egyik gondolatával, nevezetesen, hogy mindenben a legminimálisabbra kell törekedni, és a legminimálisabb befektetéssel a lehető legnagyobb hasznot és legnagyobb eredményt kell elérni, mi gondolkodjunk csak úgy, hogyha ez egyszer a Jóisten bőven árasztja a természet ajándékait, hiszen nem számolja ki, hogy hány watt per négyzetméter energiára van szüksége egy adott földterületnek, hogy teremjen, nem számolja ki, hogy pontosan mennyi esőre van szükség, időnként nagyon nagy bőséggel adja, és hasonlóképpen a fát sem számolják ki, hogy pontosan mi az a mennyiség a termésből, ami az ő saját fenntartásukhoz szükséges, hanem bőven hullatják a magot a földbe, és ahogyan a kegyelem rendjében is ilyen bőkező a Jóisten, mi is tudjunk ilyen bőkezőek lenni, nagylelkűek lenni, és ezáltal buzgóságunk másokat is előre vigyen, és ilyen módon tudjon menekülni, ilyen módon tudjon előre haladni országunk, egész Európával, egész világgal. Amen.